Sziasztok! Szokásos hétvégi 3-as kapcsolati kirakás következik. Ugyanúgy, mint ahogy a múlt héten csináltam, kiraktam mind a két párt, két külön kártyával, egy régi kártya a régebb óta meglévő párnak, és egy újabb kártya az újabb kapcsolódás számára, és nem is húzom az időt, lássunk is neki, hogy mi a helyzet jelenleg, és akkor először abban a kapcsolódásban, amelyik régebben létrejött, és amelyikben most együtt élnek a párok. Mi a helyzet abban a kapcsolódásban, amelyikben most együtt érnek a 3-as kapcsolódásnak a párjai, középen a férfi jelölőt raktam ki, de ha nő az, akinek két irányba is van elkötelezettsége, vagy érzelme, vagy kapcsolódása, akkor legyetek kedvesek úgy csinálni, hogy helyettesítsétek be. Mi a helyzet? És mi a helyzet az újabb kapcsolódásban? Az újabb kapcsolódásban mi a helyzet? Lapok szerint a régebbi vagy a most együtt élő párok esetében beteges ragaszkodás van a jelenlegi állapothoz. Megvan közöttük egy hűség, ami tényleg már szinte beteges hűség, beteges ragaszkodás, és nem igazán egymás felé, hanem az anyagi javaik felé, tehát a közösen megszerzett javak felé, és úgy tűnik nekem, hogy mind a ketten csak a szerencsében bíznak. Mind a ketten arra gondolnak, így, vagy hát a helyzetet jellemzi, hogy a szerencsés körülmények vannak ahhoz, hogy ők ezt a ragaszkodásukat így meg tudják tartani. De megkérdezem, hogy mit jelent itt mit jelent a ház? A ház. Mit jelent az ő kapcsolatukban a ház? Ami kijött rá, ugye a tolvaj, az özvegyember, a házasság és az özvegyasszony, vagyis két magányos ember él egy kapcsolatban, mert eltűnt abból a házból minden. És ez azt támasztja alá, hogy ez ilyen beteges ragaszkodás, mert csak magányos emberek alvóhelye, és most ez jön nekem, és ehhez az alvóhelyhez ragaszkodnak. És mit jelent itt a szerencse? A szerencse mit jelent? Azt megkérdezzük. Egyes esetekben jelentheti, hogy a munka miatt vannak viták, veszekedések, és ez a felszínes kapcsolódás állandósult. Tehát, hogy megbeszéljük a napi teendőket, figyelj, vigyél el engem vásárolni, vidd el a gyereket, szóval ilyen típusú dolgok, és aztán ennyi. A többi az minden csak vita és veszekedés az ő életükben. Hát, ha két magányos ember alszik egy házban, akkor ők többre nem is nagyon képesek, mint hogy működtessék azt a házat.
és ezt így nem nevezném így kapcsolatnak, legalábbis ezek alapján semmiképp sem, de mégis ott vannak. És akkor megnézzük, hogy az új kapcsolódásban mi a helyzet jelenleg. Ott magányosság van, és vágyakozás, mély lelki vágyakozás és reménykedés. De mire vágyakoznak ők? Ezt megkérdezem, hogy mire vágyakoznak ők, az újabb kapcsolódás tagjai, mire vágyakoznak ők? Hát, hogy szülessen már egy döntés a tekintetben, hogy ez a kiüresedés, ez változzon. Arra vágynak, hogy valami hirtelen történjen. Itt a bírólapja jelentheti azt is jelen esetben, hogy történjen már valami égi közbeavatkozás, hogy ez a nagy üresség, ez a nagy hiányérzet, ez változzon. De megkérdezem itt a lelkészt. A lelkészt megkérdezem, hogy mit jelent, miért van ő itt. Utazás, levél, bosszúság, szomorúság. Azért van itt a lelkész, mert úgy tűnik nekem, hogy mind a ketten arra is vágynak, hogy tudjanak beszélni egymással, ugyanakkor úgy tűnik nekem, hogy ez nem jön létre, és emiatt rengeteg bennük a feszültség, az aggodalom, a szomorúság, a rossz közérzet minden szinten, pedig nagyon vágynak egy mély lelki kapcsolódásra, mind a testi, mind a fizikai kapcsolódásnak a lapjai itt vannak, úgyhogy hát egyik kapcsolat sincsen toppon, hogy úgy mondjam, de akkor megnézzük, hogy a kapcsolatban résztvevők mit gondolnak egymásról, mit gondolnak ők egymásról, akik ebben a kapcsolatban részt vesznek. Mindenki a saját, vagy hát abban a kapcsolatban, amelyikre úgy rákérdezünk. Először azt a kapcsolatot kérdezzük meg, amelyikben most együtt élnek a pár tagjai. Azt a kapcsolatot kérdezzük meg, hogy ők mit gondolnak egymásról, milyen gondolataik vannak egymásról. Milyen gondolataik vannak egymásról? És az újabb kapcsolódásban mit gondolnak egymásról? Amikor egymásra gondolnak, ők mit gondolnak egymásról? Ők mit gondolnak egymásról vajon? A régi kapcsolódásban a férfi, vagy hát az, aki két irányba is érintett, ő azt gondolja, hogy megéri az anyagiak miatt megéri újrakezdeni. Illetve ha férfi és gyerekek is vannak, akkor esetleg gondolhatja a pályáról, hogy ő a gyermekei anyja. De itt én mégis inkább azt érzem, hogy az anyagi kapcsolódás miatt érzi azt, hogy ez az új kezdetet megéri vele, míg a most együtt élő feleknél az újabb kapcsolódás az azt érzi, ha rá gondol, hogy eltávolodott tőle nagyon. Illetve egyes esetekben a munka miatti
eltávolodás is szóba jöhet, de megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt ebben az ő gondolataikban az utazás. Az utazás mit jelent? Nagyon sokat gondol a múltra, mert hogy kijött rá az ajándék és a gondolat, ő úgy gondolja, hogy eltávolodtak egymásról, pedig régen milyen nagyon jó volt, és milyen nagyon szép volt. És mit jelent itt a gyermek? A gyermek mit jelent még itt? Talán azt gondolja ez az ember, egy a váratlan örömtalálkozás és a lelkésszel, hogy nekik, hogy ők még találkozhatnak lélekben is. És tehát, hogy nem csak az anyagiak szintjén, hanem a lelki összekapcsolódásra is van benne remény, vagy hát úgy gondolja, hogy az nagyon örömteli esemény volna számára, hogyha itt a lelki kapcsolódás valahogy összejönne a régi társával. Mindenképpen az látszik az ő a középső személy részéről, hogy ő újra szeretné ezt indítani, valahogy mindenképpen új dolgot, vagy hát újra szeretné ezt a kapcsolódást. Az új társa, vagy az új kapcsolat felé úgy gondolja, hogy rengeteget gondol rá, nagyon sokat, nagyon hiányzik, nagyon sokat gondol arra a veszteségre, amit most megél miatta, vagy a hiánya miatt, majd erre rákérdezünk. Az új kapcsolódás nőtagja, vagy hát a harmadikként belépett személy, ő viszont azt gondolja, hogy jelenleg azért van ilyen kiüresedett állapotban ez a kapcsolat, mert nem született meg egy döntés, illetve egy döntés született olyan döntés, ami nem ezt a kapcsolódást támogatja, hanem a régit. És ha nem született meg a döntés, az azt jelenti, hogy az ő javukra, tehát ennek a kapcsolódásnak a javára nem arra született meg a döntés, hanem a régi kapcsolódás felé. És most akkor megkérdezzük, hogy a veszteség miért van itt? A veszteség miért érzi, vagy miért gondolja, hogy nagyon érdekes, kijött rá a levél, a halál, a hamisság, betegség és az üzenet, és azért gondol rá, mert valószínűleg ebben az újabb kapcsolódásban ez a középső személy, ő nagyon meg tudta élni a kommunikációt, a mély kommunikációt, és tulajdonképpen ez megszűnt. És gondolta eleinte ő azt, hogy mikor ez megszűnt, ez a kommunikáció, hogy nem baj, át lehet ezt máshova csoportosítani, mint ahogy látszik is, hogy a régi kapcsolódásában szeretné ő valamilyen lelki találkozást megélni, és viszont ez úgy tűnik számomra, hogy ez önbecsapás a részéről, mert hogy ő valójában nagyon is hiányolja, szinte belebetegszik a kommunikáció hiányába, és ezzel rengeteget gondolkodik, ez rengeteget jár a fejében. Valószínűleg ő benne ez elég
nagy meghasonlulást okoz, hogy szeretne nyitni, azt várja, hogy ott majd egy lelki, a régi kapcsolódás felé, ott majd egy lelki nyitás, egy lelki találkozás létrejön, ugyanakkor meg nagyon hiányzik a másik, tehát, hogy és akkor időnként ezzel kapcsolatosan hazudik magának, hogy ez nem is igaz, vagy annyira hiányzik, mert csak ez hülyeség. Tehát itt a gondolatok nagyon nagy hangsúlyt kapnak, és igazság szerint még érzelmek nem nagyon jöttek ki egyik irányban sem. Na de az újabb kapcsolódásnak nézzük meg, hogy az új része, miért van itt nála ez a tolvaj? Mire gondol ő a tolvajjal? Aha, igen. Hát itt megjelent az érzelem, tehát, hogy ő arra gondol, hogy ezzel, hogy ez a döntés így született meg, ahogy ezzel eltűnt ebből a kapcsolódásból a szerelem, bár ő rengeteget gondol a másikkal kapcsolatosan a közös múltjukra, azokra a napokra, hetekre, hónapokra, amikor ez a kapcsolat nagyon is élő volt, és amikor ez a kapcsolat nagyon is jól működött. Jó, akkor viszont lássuk, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Mind a két kapcsolatnál megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt a kapcsolatukban, a másik fél iránt. Először megnézzük azt, a régebbi kapcsolódást, hogy ők mit éreznek egymás iránt, a régebbi, tehát akik most együtt élnek, inkább így mondom, tehát akik fizikailag most együtt élnek, abban a kapcsolódásban lévők mit éreznek egymás iránt. És akkor itt a két lap megint arra vonatkozik, hogy a közös partner mit érez a másik iránt, és akkor az újabb kapcsolódásban mit éreznek egymás iránt, azt is megnézzük. Az újabb kapcsolódás tagjai mit éreznek egymás iránt. Milyen érdekes ez a középső személy, mindkét irányban nagyon mély lelki kötődést érez. A régi kapcsolódása felé érdekes mód mély lelki szerelmet él meg. Ez nagyon érdekes. Vagy az együtt élő párok esetében viszont az ottani társ, a pár, ő viszont tulajdonképpen ő nem érzi, nem él meg ilyen szerelmet, nem jön ki nála az érzelemre vonatkozóan lap. Egy ilyen felszínes kapcsolódásnak éli meg, jó együtt lenni, jó együtt élni, jó ez anyagilag, de akkor megkérdezzük itt, hogy mit jelent a lelkész ennél a középső személynél a régi kapcsolódásában. A lelkész mit jelent a régi személynél? Mit jelent a régi személynél ez a lelkész? Kijött a szerencsétlenség, a bíró, özvegyember, katonatiszt, és én azt gondolom, hogy itt nem a szerelmet jelenti jelen esetben a szerelem lapja, hanem azt a mély kötődést, ami ebbehez a kapcsolathoz fűzi.
Tehát ő neki egy nagyon mély elkötelezettsége van e felé a kapcsolat felé. Mint mondtam, lehetséges, hogy vannak gyerekek, és ő emiatt van, vagy érzi ezt a nagyon elkötelezett érzést, és az, hogy így alakultak a dolgok, ezt nagyon szerencsétlennek és nagyon rossznak érzi, de ugyanakkor meg benne van a magányosság, az eltávolodás, és inkább igazából most tényleg csak ez a kötelességtudat, ez a mély elkötelezettség, hogy én nekem itt kell lennem. És most az is jön, hogy az ő hitrendszere az olyan mély benne, és ez a hitrendszer, ez például lehetséges ilyen, hogy a mi családunkban nem szokás elválni, a mi családunk az kitart egymás mellett, a mi családunkban bármi történik, mi akkor is ott maradunk, mi akkor is gondoskodunk a családról, ha már minden összedől a világon, és egy ilyen szlogenek, ilyen mondatok vannak így a családi legendáriumban, vagy a családi szóhasználatban, és ezek például határozottan arra utalnak, hogy ebben a félben, ebben az emberben nagyon erősek ezek a hitrendszeri minták, amelyek valamelyik felmenőtől érkeznek, és nem is biztos, hogy a szülőtől vagy nagyszülőtől, hanem sokkal régebről is jöhet, és ezen ő nem tud változtatni, illetve tudna változtatni, hogyha ezzel foglalkozna, de ő elfogadja ezt készpénznek, és kész. És ő ezért kötődik. És igaz, hogy magányos, igaz, hogy üres az élet, igaz, hogy igazságtalannak, szerencsétlennek érzi ezt az egészet, de neki muszáj itt lenni, mert nálunk nem válunk el. Tehát ebben a családban nem válunk el. Ilyen nincsen. Tehát itt nem hagyjuk ott a családot, akkor inkább így fogalmazom, ha mondjuk nem hivatalos házasságkötésről van szó, bár ugye mind a bíróval, mind a lelkésszel megvan ennek az esélye. Jó, de akkor az ő jelenlegi társa miért gondolja azt, hogy ez csak egy felszínes, miért érzi ezt csak felszínesnek? Mit jelent itt az örvendezés az ő részéről? Mit jelent az ő részéről az örvendezés? Állandóság, féltékenység, utazás, veszteség és levéllapja, és azt gondolom, hogy ő benne azért vannak ezek a felszínes érzések, mert ő úgy gondolja, hogy ez egy sorsszerű találkozás volt, ugyanakkor tisztában van ő azzal, hogy itt van egy harmadik személy, és ő valahogy már ezt elkönyvelte magában, hogy ez a harmadik személy, ez nagy veszteséget okozott a számára, és nekem egészen úgy tűnik, hogy ők már beszéltek erről, és ő ezen nem fog tudni túllépni. Tehát ő ezt úgy érzi, hogy ez így a kapcsolatra nagyon erősen rányomta a bélyegét a harmadik személynek a jelenléte ebben a kapcsolatban. Jó, akkor megnézzük, hogy az újabb kapcsolódásban mit éreznek egymás iránt. És mint mondtam, nagyon érdekes, hogy az újabb kapcsolódásban is ott van a középső fél részéről a lelkész és az ellenség. És itt ugye nem jött ki érzelem az ő részéről, viszont ez a kettő együtt nekem azt mondja, hogy ő
neki azért itt mély lelki kötődése van, és itt nem a kötelességet érzem, hanem itt a lelki kötődést érzem, és ő ezzel nincs kibékülve. Tehát ő ezt nem érti, ezt az egészet, ő saját magát szabotálja, saját érzéseit degradálja, rombolja le, mert hogy ezt ő nagyon mélynek érzi, és ez őt nagyon zavarja. És itt az előbb a gondolatoknál is kijött, hogy ő rengeteget gondolkodik, és ez a mély érzés, ami benne van, ez nem fér össze a gondolataival. Tehát ő nem tud ezzel mit kezdeni. Lehetségesnek tartom pontosan ugye, amit az előbb a családdal kapcsolatos hitvilága miatt ő ezzel nem tud azonosulni, és ez nagyon nagy ellentmondás szül benne. De rákérdezünk, hogy az ellenség mit jelent itt? Mit jelent itt az ellenség? Az ő igen, nagyjából azt, amit elmondtam. Tehát, hogy igazából azzal próbálja így magát nyugtatni, hogy ez csak egy ilyen felszínes kapcsolódás, ugyanakkor meg nagyon zavarja, hogy nagyon hiányzik neki ez a nő. Ugye az első sorban már láttuk, hogy jelenleg úgy tűnik, hogy nincsen köztük kapcsolat, végtelen hiányérzetet él meg vele kapcsolatosan, és rengeteget gondol, vagy érez, a régi érzések azok ott vannak benne, és nagyon hiányolja őket. Tehát mind ahogy mondtam, hogy itt mély lelki kapcsolódást érzek én is, itt nem a kötelesség szintű kapcsolódást, hanem ezt a valóban lelki köteléket, és amit viszont próbál tagadni, és ennek a hiányát, vagy illetve azt, hogy ő nem tapasztalhatja meg ezt nap mint nap, ez neki nagy veszteséget jelent. És akkor az újabb kapcsolódásnak a nőtagja, ő viszont az ő érzéseibe tele vannak reménnyel, reménykedik abban, hogy nagyon váratlanul egyszerűen csak úgy alakul az élet, a sors, hogy az ő reményei, ez a kapcsolat, ez így hamvából fölébred. De meglátjuk, megkérdezzük, hogy mit jelent itt a remény. A remény az ő érzéseiben. Mit jelent a remény? Kijött rá ugye a betegség, állandóság, féltékenység és a házlapja, és szinte belebetegszik ebbe a reménykedésbe. Tehát olyan nagyon bízik abban, hogy ebből lesz még valami. Ugyanakkor titokban fél is attól, hogy ez ahol most van a férfi, ő ott marad. Tehát ő is érzi ezt, illetve született a döntés, hogy abba az irányba fordul, és fél is ettől. Tehát reménykedik nagyon, hogy valami csodás dolog történik, és ugyanakkor meg fél is attól, hogy mégsem lesz ebből így semmi sem. Jó. Akkor lássuk azt, hogy lesz ebben a jelenlegi helyzetben változás, illetve hogyan alakulnak
a dolgok a két kapcsolatban a következő 1-2 hétben. Azt megkérdezzük, hogy hogyan alakulnak a dolgok a következő 1-2 hétben. Először ugye azokat nézzük meg, akik jelenleg együtt élnek. Az ő esetükben hogyan alakulnak a dolgok a következő 1-2 hétben, az életük, hogyan alakul a helyzetük, hogyan alakul az ő életük, arról mit tudhatunk meg. Mit tudhatunk meg, hogyan alakul az ő életük, és már megint örvendezés, levél, bosszúság, a lelkészszerés, a ház, és akkor az újabb kapcsolódásban hogyan alakul, azt nézzük meg, hogy az újabb kapcsolódásban a következő 1-2 hétben hogyan alakul a helyzet, hogyan alakul a helyzet az újabb kapcsolódásban. Itt ugye kijött a szerelem, a kevés pénz, a remény és a találkozás. Szóval a régebbi, vagyis abban, ahol jelenleg együtt élnek a felek, ott úgy tűnik, hogy stagnál a jelenlegi állapot, veszekedések, elég mély veszekedések, elég nagy veszekedések is lehetnek, ami mélyen megérinti a közös, a két kapcsolat közös elemét, közös emberét. Őt ez nagyon mélyen fogja érinteni, az ő társát viszont ő felszínesen cseverészünk, el vagyunk, tehát nála egyáltalán nem nagyon lehettek ki se érzelmek, se semmi, tehát ő ezt nagyon felszínesen éli meg, és továbbra sem látszik, hogy ő ebben változtatna. De rákérdezünk akkor itt az örvendezésre, az ő részéről, hogy lehet ebből valamit tudni. Nem, az a része nem változik, és a levél, miről beszélnének ők, vagy beszélne ő? Nem változik, viszont azt hiszem, hogy ő azt a taktikát követi, hogy folyamatosan duruzsol, dumál otthon arról, hogy milyen volt, amikor fiatalok voltak, és hogy őt a jelenlegi helyzet ez milyen rosszul érinti. Tehát ez az állandó beszélés arról, hogy bűntudatot ébreszek a másikban, és olyan dolgokat emlegetek fel, amivel a bűntudatot keltek benne, aki viszont ugye ezt, ő egy nagyon, a másik fél, tehát a középső fél, ő egy nagyon mély érzésű valaki lehet, ellentétben a jelenlegi társával, aki viszont egy felszínes valakinek tűnik innen, és ő akár erre a manipulatív beszélgetésekre is képes és hajlandó, ami a következő 1-2 hétben hát nem fog elcsitulni. És megkérdezzük még itt a házat, hogy mit jelent itt a ház, mi ez a stabilitás, mi ez a ház. Kijött rá ugye a féltékenység, az ellenség és a szerelem, és nagyon érdekes, mert azt mutatják a lapok, hogy
ő benne a szeretet érzés az állandó, ez a következő 1-2 hetes időszakban is, ez egy állandó feszültséget, egy belső ellentmondást okoz, hol félelmet érez, hol igazi érzéseket, és ha igazi érzéseket érez, akkor lecsitítja magában, ha félelmet érez, akkor meg másféleképpen éli meg, de én nekem nagyon az jön ebből, hogy ő tele van félelemmel és kétséggel minden irányban, tehát fél attól, hogy elveszti a stabilitását, fél attól, hogy elveszti a szerelmét, fél attól, hogy ő megbolygassa ezt a családi hitrendszert, ő fél mindentől. Nagyon mély félelmei vannak, nagyon mély félelmeket táplál magában, és ez nem azt jelenti, hogy ő egy semmire kellő ember, sokan úgy gondolják, és bizonyos értelemben igen. Tehát, hogyha csak az emberi kapcsolódási részt nézzük, hogy milyen gyáva és nem tud kapcsolódni, igen, ugyanakkor én azt az embert látom benne, aki egy nagyon mély érzésű, egy nagyon olyan valaki, aki egész életében félt kimutatni azt, hogy milyen ember ő valójában. És a félelmei ettől vannak benne, hogy ha kiderülne, hogy ő milyen érző ember, akkor őt a környezete megvetné. És például ilyen dolog az jöhet abból, hogyha ugye ő férfi, akkor gyerekként, amikor ő elesett, vagy akármilyen baleset történt vele, és ő elkezdett sírni, akkor ráripakodhattak, hogy ilyet nem csinálunk, ez egy nem férfias dolog, és ő elnyomta magában mindenfajta érzést, és ez borzasztó nagy félelemmel tölti el, hogy akkor meg mégis miért vannak benne ezek az érzések, amikor ő egy férfi, és ő férfinak érzi magát. De hát hogy lehetnek ilyen érzések egy férfiban, hiszen mindenki más normálisan úgy gondolja, de nem. Ha nézi, akkor ki kell ábrándítsam, hogy nem, a többi ember sem így gondolja, ez csak egy felszínes világunknak a felszínes berögződése, hogy a férfinak nem lehetnek érzései, a férfinak nem lehet lelke, és a férfinak kötelessége van, és nincsenek jogai ahhoz, hogy ő élje az életét. Én így gondolom, így tapasztalom, és ez a véleményem a saját szüleimnek az életének az átgondolásával kapcsolatosan jöttem rá, hogy az apám hasonlóan élte meg, akit egyébként egész életemben gyűlöltem, és most nagyon sajnálom őt. Ezért, mert nem látta benne senki azt az embert, aki benne legbelül volt. De ehhez nagyon át kell látni, és át kell érezni, hogy ő mind ment keresztül, amíg erre a félelmetes életére jutott. És nekem ez az ember most itt nagyon, azért is mondtam el, mert nagyon hasonlít a szituáció arra, amit én például az én családomban így felgöngyölítettem, és az érzés is, ami benne van, ez így nagyon erre hajazott nálam. Jó, az újabb kapcsolódásban úgy látom, hogy ő ott igyekszik a kevés érzelmet mutatni, mármint a középső személy, kevéssé érzelmi megnyilvánulásra, ugye már láttuk korábban is, hogy ő az agyával nagyon igyekszik kontrollálni azt, hogy ő ebbe a kapcsolódásban mit tegyen bele,
mert hogy az ő hitrendszerei kötik, és azt mutatják a lapok, hogy ő ide most nem fog érzelmet tenni. Viszont az újabb kapcsolódásnak a nőtagja, ő viszont továbbra is reménykedik egy találkozásban. Hát feltételezem, hogy ezzel a férfival, vagy ezzel a társával, ezek a reményei maradnak meg. De megkérdezzük a találkozást, hogy tudhatunk-e meg erről valamit, hogy lesz-e itt valahogyan, vagy csak a reményei. Mit tudhatunk meg erről a találkozásról? Mit tudhatunk meg a találkozásról? Hát egyes esetekben úgy gondolom, hogy csak szóbeli kommunikáció lesz, mert hogy a katonatiszt, az üzenet, a hamisság és az ajándék jött ki, és itt nagyon csak arra utalnak a lapok, hogy marad a távolságtartás, kommunikáció is, ha lesz, az inkább hitegetés lesz, hogy persze találkozunk, persze nagyon jó, de igazából én úgy érzem, hogy nem nagyon lesz itt találkozás, akiknél ez így működik, és megkérdezem még itt a kevés pénzzel, hogy a középső személy részéről ez az érzelmi hátrahúzódás jelenti-e, vagy mit jelent itt a kevés pénz? Állandóság, váratlan öröm, hűség, tehát ez egy ilyen kitartó hozzáállás, kitartó véleményt jelent itt a középső személy részéről, tehát hogy ő ezt az érzelmi hátrébb lépést azt megtartja, és mint ahogy láttuk, hogy hiába reménykedik a másik abban, hogy lesz találkozás vagy beszélgetés, hát itt nem nagyon lesz egyik sem, mert ő most minden fókuszát, minden figyelmét arra a kapcsolódásra helyezi, amiben jelenleg van. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek, köszönöm, hogy itt voltatok, és lájkoltok, feliratkoztok. Még a vasárnap estig érvényes az a lehetőség, hogy csatorna tagjaként személyes kirakást ajándékba adjak, úgyhogy ezzel még lehet élni, aki szeretne, én nagyon szívesen megteszem ezt, és mindegyikőtöknek, mindenfélnek, minden érintetnek, aki ebben a 3-as kapcsolódásban részt vesz, azt kívánom, hogy a lehető legjobban alakuljon a dolog, és még akkor is, ha ezt mi nem biztos, hogy úgy éljük meg, ha úgy kívánjuk, akkor úgy fog alakulni. Köszönöm, és minden jót kívánok, sziasztok!